Köszöntök mindenkit itt a Derecskei Művelődési Központban a Nem csak vélni, de tudni, érteni című tudományos előadás sorozatunk következő előadásán, aminek a címe Adventi és Karácsonyi Hagyományai. Szeretném bemutatni és nagy szeretettel köszönteni az előadónkat, professzor dr. Barta Eleket, aki a Debreceni Egyetemről érkezett, néprajzkutató, a néprajz tanszék rektor helyettese. Amikor adventről beszélünk, akkor azt nem nagyon lehet a karácsony nélkül megtenni, hiszen tudjuk, hogy a kettő az valójában egy. Az advent az nem más, mint a karácsonynak egy előkészületi időszaka. Hogyha belegondolunk, hogy minden ünnepünknek van előkészületi időszaka. Tehát akármilyen ünnep következik, most nem csak a naptárra kell gondolni, nem csak a húsvétra, vagy pedig a pünkösdre, mondjuk a legnagyobb ünnepeink közül, de akár családi ünnep, egy születésnap, névnap, munkahelyi ünnep, mindenféle ünnepnek van egy időszak, ami azt megelőzi, ami az előkészületeknek a jegyében terül.